Reményik Sándor, József az ács az Istennel beszél. Magasságos, te tudod, nehéz ez az apaság, amit az én szegény vállamra tettél. Apja volnék, és mégsem az vagyok. Ez a gyermek, ha szemébe tekintek, benne ragyognak nap, hold, csillagok. Anyja szemei, s a te szemeid, Istenem, a te szemeid azok. Gyönyörűséges és szörnyű szemek, oly ismerősek, s oly idegenek. Ez az ácsműhely, ezek a forgácsok, mit tehettem érte? Mit tehetek? Én tanítottam fogni a szerszámot, mégis ráfogják majd a kalapácsot. Úgy félek. Mi lesz? Most is ki tudja, merre kódorog. Tekintetétől tüzet fog a műhely, tüzet a világ, s egyszer ellobog. Ó, jó volt véle Egyiptomba futni, s azután is óvni a lépteit fel a templomig, Jeruzsálemig, míg egyszer elmaradt. Ó, jó volt, míg parányi rózsaújja borzolt a szürkülő szakállamat. Ezüst nyomot hagyott már akkor is. Komoly nyomot, parányi rózsaújja. És most olyan más az útja. Vezetném, és ő vezet engemet. Csak azt tudom, a te utadon jár, magasságos. De ki tudja a te ösvényedet? Te vagy az atya, én senki vagyok. Az evangéliumban hallgatok, s hallgat rólam az evangélium. Ó, jöjj, ó, jöjj el, napkelet, mert ében járunk nélküled. Jöjj, igaz napunk hallgat,
Kegyességed áraszd ránk. Eljöjj, Emmanuel, hogy üdvözüljön Izrael. Eljöjj, Emmanuel,